Lakóhelyünk Budapest, Magyarország fővárosa. Otthonainkat régebben a bennünket éltető tájba építettük. Egy ideje azonban mesterséges kényelmünk érdekében elkezdtük felszámolni a környezetünket. Hajdanán a Gödöllői dombság peremvidékétől egészen a Duna vonaláig húzódott egy buckákkal tarkított homokvidék. Mocsaras és lápos területek, üderétek, lassú folyású síkvidéki patakok és ezeket övező galériaerdők színesítették. A 90-es évek építkezéseivel elkezdett szisztematikus természetpusztítás megsemmisítette a helyi értékek többségét. Ám maroknyi természetvédő harcba szállt az utolsó természeti kincsek védelmében, és ma is küzd szűkebb hazája a megsebzett táj fennmaradásáért. A téli fagyok elmúltával éledezik a természet a Dunakeszi lápon. A sűrű növényzet még nyugalomban van, de a kicsiny vízmedencékben már különös létformák tűnnek fel. A petezsákjaikat cipelő kandicsrákok nyomában megjelennek az első vízibolhák. Ágas csápjaik csapkodásával ugrándoznak, miközben héjukba rejtett lábacskáikkal a lebegő táplálék szemcséket szűrögetik. Szinte óráról órára egyre többen lesznek a különös társas táncukat járó rákocskák. A zord telet átvészelő tartós petékből kibújó nőstények nem vesztegetik az időt párzásra. Szűzpetékből teremtik újra a kisrák populációt. Az anyák szaporán lüktető szívük alatt melengedik jövőjük reménységeit, a parányi embriókat. A vízibolhák sokasodásával kialakuló bőséggel a lápi táplálékhálózat egyre szövevényesebbé válik. A túlkínálat miatt még a növényevő búvárboloska is kísértésbe esik. A félfedős ízelt lábú ugyan megkegyelmez az elévetődő vízibolha kismamának, de egy zsengébb ifjonc már nem kerülheti el a végzetét. A poloska nem sokáig élvezheti a vegyes táplálkozás örömeit, mert őt is elfogyasztja egy termetes búvárbók, mely duzzadt utótestében már petéit érleli. Itt mindenki megesz mindenkit. Mielőtt teljesen belezavarodnánk a tápláléklánc rejtelmeibe, tisztáznunk kellene egy alapvető kérdést. Miféle mesevilágban járunk éppen? A Dunakeszi lápot is magába foglaló táj a kiskunsági homokvidék folytatásaként magas terasszal zökkent le a Duna sík ártéri szintjére. A teraszban lévő talajvizek a peremen sokfelé, egyebek között Pest északi határában is a felszínre fakadnak évezredek óta. A Gödöllői dombvidék felől érkező biztos vízellátás olyan állandó vízű lápokat hozott létre, amelyekben vastag tőzegréteg képződött az évszázadok folyamán. Ám 1998-ban a fővárost elkerülő M0-ás autópálya körgyűrű építésekor a táj nagy részén beszántották a gyepeket és lápréteket, kivágták a fűznyárligeteket, a lápokat lecsapolták, a növényzetet felégették. Az ősöreg fűz- és nyárfák kidöntésével jelentősen lecsökken az a növényi tömeg, amely képes a levegő szén-dioxidját a testében felhalmozni. Mi, emberek, teljesen őrültek vagyunk. Markolóval ássuk saját sírgödrünket, és gépekkel járjuk haláltáncunkat.
Évszázadok óta meglévő élőhelyek tűntek el a névtelenségben a szemünk előtt, úgy, hogy valóságos természeti értékeiket senki sem ismerhette meg. Óriási volt a pusztítás. Így a Káposztás megyeri homokvidék emblematikus területe, a védett homoktövis cserje egyetlen természetes hazai élőhelye is kárt szenvedett az útépítések során. Szerencsére a terület 6 hektáros részét már 1974-ben védetté nyilvánították. Később ezt kiterjesztették 40 hektárra, így megmaradt az esély a műutakkal 3 részre szakított élőhely túlélésére. Nem járt ilyen jól a fokozottan védett erdőkertesi homokpuszta. Az Egres-patakot kísérő Égerliget vonulat közvetlen szomszédságában folyamatosan pusztítják a páratlan természeti értéket. Napi rendszerességgel idejáró, benzingőztől megvadult ifjak tüntetik el még az írmagját is a hajdan szebb napokat látott élőhelynek. Terepmotorjaikkal fáradhatatlanul szántják keresztül kasul a sérülékeny homoki gyepet, újabb és újabb, egyre mélyebb sebeket ejtve rajta. Hozzájuk társulnak a kisgyermekes kvadapukák, akik 4-5 éves porontjaik testi épségét is kockára téve tanítják természetkárosításra a jövő nemzedékét. Felülről nézve, emberi önzésünk mementójaként tárul ki előttünk a megsebzett táj. A természetvédelmi területeknek valóban csak az lehet a sorsa, hogyha éppen gazdasági okokra hivatkozva nem lehet, akkor szórakozásból tesszük tönkre őket. Térjünk vissza a kiindulási helyünkhöz. Az egykor katonai gyakorlótérként használt újpesti homoktövis természetvédelmi területhez. Korábban itt is óriási volt a zavarás, így csodával határos a természeti értékek fennmaradása. Ezek közül kiemelkedő a nyílt homoki gyep, illetve a nyílt és záródó homokpuszta gyep társulás. A kisebb eső nyomán felüdülő pusztában a zöld lombszöcske zsenge fűszálakkal csillapítja éhét. Szájszerv tapogatói ügyesen munkálkodnak habzsolás közben. Így már csak arra kell ügyelnie, nehogy a nagy kapkodásban véletlenül beleharapjon saját fűszálszerű lábába is. Él itt egy ragadozó, akitől a békés buckalakók éjjel sem lehetnek biztonságban. Egy sáska különös vergődésbe kezd egy fűcsomó tetején. Amint közelebbről szemügyre vesszük, fény derül a rejtőzködő merénylő kilétére. A homoktövis természetvédelmi terület rovar csúcsragadozója, az imádkozó sáska, vagy ájtatos manó. Nevével ellentétben rendszertanilag nem a sáskák, hanem a csótányokkal rokon fogólábúak közé soroljuk. Igazi ínyencként eszeget a zsákmányból. Egy kis belsőség után jól esik egy falat fejhús. Lakmározása nem kelt feltűnést. Pár centire tőle egy gyanútlan sáska legel. Az önfelett falatozásban szemei, pontosabban az álpupillái ide-oda forognak. Kedvence a sáska püspök falatja, ezt a lakoma végére hagyja.
Egyszer csak véletlenül rálép a gyanútlan legelészőre, aki így hamar lelepleződik, és kis hián fajtársa sorsára jut. Az ájtatos manó ennyivel nem lakott jól. Felveszi a rejtőzködő fűszál pozitúrát. Prédái ilyenkor egyszerűen képtelenek érzékelni a jelenlétét. Hamarosan újabb sáskát eszeget. Feneketlen étvágyának érthető oka van, nőstény, és nem sokára gyermekáldás elé néz. Potrohát feltűnően duzzasztják a növekvő peték. Egyesek úgy próbálnak meg túlélni, hogy érzékszerveik intenzív karbantartásába kezdenek. Elsőként az összetett szem kerül sorra. Természetesen a csápok sem maradhatnak ki a teljes generálból. Jó ismerősünk, a zöld lombszöcske már otthagyta egyik ugrólábát a ragadozóval való találkozáskor. Az ájtatos manó félfogára sem elég egy sovány szöcskecomb. Továbbra sem nyugszik. Így hát zöld barátunk sorsa megpecsételődik. Testanyagai pedig beépülnek a manó fejlődő petéibe. A hatalmas szöcskéből egy morzsa sem maradt. Elérkezett hát a pillanat, hogy az ájtatos manó megalkossa élete főművét, a petecsomót. Átszellemülten koncentrál feladatára. Elődei nyomdokát követve, az évezredes úton haladva biztosítja faja fennmaradását. Óriásira nőtt potroha habos váladékot ürít, amit kifinomult altesti mozgással formál tökéletes petegubóvá. A levegőn megszilárduló hab védelmében rejtőzködő petékből a következő év tavaszán kelnek majd ki az utódok. A peterakás szent áhítatából újra feltámadt éhsége zökkenti ki az anyát. Tovább kell ennie, csak így adhat esélyt egy újabb petecsomó megszületésének. Már itt is a következő sáska. A szemtisztogató ismerősünk tévedt erre. Hiába a jó kilátás, ha a szem nem elég éles. Sikeres peterakását fejedelmi lakomával ünnepelheti meg a manó. Az újpesti homoktövis természetvédelmi terület névadó cserjéi legnagyobb állományban a 2-es út melletti magas feszültségű oszlopok közelében élnek. Környezetünkben mindenhol felbukkantak olyan igénytelen, tájidegen növények, amelyek agresszív térhódításukkal a homoktövis állomány létét és az értékes gyepek fennmaradását is veszélyeztették. A súlyos problémát felismerve a Magyar Madártani és Természetvédelmi Egyesület budapesti helyi csoportja 2006-ban hosszú távú élőhely rekonstrukciós munkákba kezdett a területen. Egyúttal a homoki társulások jobb megismerése céljából tanösvényt is kihelyeztek a területre. 2006-ra annyira rossz állapotba került a terület, hogy az itteni értékes őshonos fajokból összetevődő, nagyon sok védett fajnak otthont adó homoki gyep állomány az annyira összeszűkült 3 kicsi kis 600 négyzetméter körüli foltra, hogy gyakorlatilag azzal fenyegetett az itt meghonosodó vagy megtelepített tájidegen fászárú fajoknak a terjedése, hogy ez az élőhely el fog tűnni. Az őshonos homoki gyepek megóvása érdekében a tájidegen faj és cserjefajok tervezett és fokozatos visszaszorítását végzik egy-egy tavaszi és őszi akció keretében, hogy megmentsék a homoktövis élőhelyét, a rákosi homokpuszták utolsó megmaradt darabját.
Szerencsére a sok éves áldozatos munkának már több helyen kezd beérni a gyümölcse. Tehát itt már tulajdonképpen a homoki gyep érzékeli, hogy újra visszaálltak azok a régi állapotok, ami neki kedvező. Még látszik, hogy van benne egy kicsi többlet humusz, de már nem sok. Tehát már a cserjék szorulnak vissza, és a gyep már foglalja újra vissza az eredeti élőhelyét. Tehát most tulajdonképpen ezt a versengést látjuk, pont itt ennek a határán állunk nagyjából. És ott hátul természetesen pedig szeretnénk egy ilyen átmeneti, hagyásfás, ligetes, ilyen kis foltokból álló tölgyes nyaras állományokon túl a gyepek egyre kisebb térnyerésével szépen lassan átvezetni ezt az élőhely foltot abba a tölgyes állományba, ami már egy összefüggő erdő, és amihez nem is szeretnénk hozzányúlni, mert az úgy jó, az egyrészt az utaktól is lehatárolja a zajt, illetve az egyéb káros hatásokat, másrészt meg az erdőnek itt ugyanúgy helye van. Ugye itt látjátok, hogy még a cserjék, a tájidegen fajok alatt beterjedő cserjék, amiben több őshonos van, itt már csak az van, ugye kecskerágó, csíkos, meg ugye a közönséges fagyar. Ezek még itt vannak a gyepen, de lassan, ahogy így folyamatosan ugye ez a kitett, napfénynek kitett élőhelyét regenerálódik, azért szorulnak vissza befele hátra a faállomány alá. Nekik ez nem jó, ők inkább ilyen árnyékkedvelők, vagy legalábbis a napfényt kevésbé kedvelik. És közben onnan, tehát ez most egy nagy versengés, amit itt látunk, közben onnan jönnek be szépen a lágyszárúak, amik a homoki gyepekre jellemzőek. Ugye ez a típus már egy átmenet. Kiderül. Én is csak most jöttem ide, és nem láttam semmi. Előkerült itt egy pár évvel ezelőtt egy közönséges boróka is, most már gyönyörű, szép nagy. Most már termőre fordult, vannak kis borókák is, tehát vannak gyermekei. Körülbelül a 40-es évekből származik innen néhány fotó Káposztás megyerről, a homoki gyepekről. Azon látszódnak ezek a klasszikus, kiskunságra jellemző nyáros borókás homoki gyepek. Tehát remélhetőleg, miután ez teljesen spontán jött ide be, hogy talán neki köszönhetően sikerül újra egy ilyen nyaras borókás állományt látni. Mire mi olyan 235 évesek leszünk, addigra már szerintem remekül is fog kinézni. Az élőhelykezelési munkálatokba a helyi lakosok és iskolások is besegítenek. Ők a megsebzett táj védelmezői, akik nem csak a szavak szintjén, hanem a tettek mezején is harcolnak élhető világunk megmentéséért. Látványos színfoltja a terepi akcióknak a madárgyűrűzéssel egybekötött bemutató. Hogyha kutatási céllal fogdossuk a madarakat, és mondjuk bizonyos dolgokra vagyunk kíváncsiak. Itt nálunk az a cél most, hogy megkapják a gyűrűt, és minél hamarabb mehessenek tovább. Na, okay. Ha szeretnéd megsimizni, ezt úgy próbáljuk meg, hogy egy ujjal a hátát, jó? Én próbálom addig itt lekötni az ő kis figyelmét. Jaj, de ciki. Hello! Nagyon sány. Hello! Hogy? De. Úgyhogy ő a kék cinege, őt is lehet etető környékén látni. Ezek az alkalmak a tudományos célok elérése mellett jól szolgálják a résztvevők madárismereteinek bővítését is. Igazi sztárnak számít a nagy fakopács, így fénykép örökíti meg látogatását. A homoktövis természetvédelmi terület immár jó kezekbe került. Megnyugodhatunk sorsát illetően. Ám nem messze innen, Káposztás megyeren, sötét fellegek gyülekeznek. Itt van az a méltán híres hely, a 14-es villamos végállomásánál, ahol vízügyi szakemberek a betonvájúba kényszerített Csömöri patakot föld alatti tömlöcben tüntették el a szemünk elől. Kivételesen perverz módja ez egy patak megnyomorításának. Szerencsére a Csömöri patak nagy túlélő. Sanyarú sorsa ellenére is próbál életben maradni.
A betonfelszíneket borító moszat és forrásmoha bevonatok, a mederben heverő kövek és az itt-ott felhalmozódó növényi törmelék az élet megannyi apró szigetei a sivár betonmederben. A patak ökológiai állapot felmérése során az itt túlélni próbáló gerinctelenekkel ismerkednek meg az Eötvös Loránd Tudományegyetem biológia tanárszakos hallgatói. Aha. Tehát 3 fonálszerű testnyúlványa van, az melyik állatcsoportban jellemző? A kérészek, meg a kérészlágban. Jó, igen, a csiga az nagyon jó. Most merre csavarodik a házra, jobbra vagy balra csavarodik? Ugye ezt úgy tudjuk megállapítani, hogy fölállítjuk a csigaházat, és megnézzük, hogy akkor a szájadéka melyik oldalon van, jobb vagy bal oldalon. Ennek melyik oldalon van? Jó, tehát akkor ez egy jobbra csavarodik. Titakötők rendje és megjelőszárnyúak alrendje. Na most azon belül a család érdekel minket. Azt nézzük meg, hogy a levélszerű trajhakopontúi azok milyenek. Tehát a középső rövidebben, mint a PC. Igen, na most ez csak egyetlen családra igaz, ez pedig ott a rajzban is szerepel. Ott abban a határozó búcsúba. Azaz, így van, színes szárnyú, méghozzá a sávos szigetek. A patakban járnak-kelnek az örökmozgó bolharákok. Ők a világegyetem legelfoglaltabb teremtményei. Szinte mindig igyekeznek valahová, és ha mégis megtorpannak egy pillanatra, akkor sem hagyják abba a szőszmötölést. Érthető a viselkedésük, hiszen szorgos pataktakarítóként létfontosságú szerepük van az elhalt növényi anyagok lebontásában. Más miatt is fontosak. Táplálékul szolgálnak a ragadozók számára. Időnként a komótosan sétálgató víziászkák is felbukkannak a bolharákok mellett. Szerencsétlenségükre ők is a víziskorpió kedvenc csemegéi közé tartoznak. Az algabevonatot legelésző mocsárcsigák vígan siklanak a víz alatt, míg egy ragadozó csigapióca megállt nem parancsol nekik. A 8 szemű nadá is a vízfenéken vadászik, ám neki a kevés sertélyű gyűrűsféreg a kedvenc eledele. A patakból kiemelt kövek felszínén és a szegényes vízinövényzeten is különleges gerinctelenek élnek. A köveken szövőtegzes lárvák lapulnak kavicskuckóikban. A lágyan hullámzó békabuzogány levelein púpos szúnyoglárvák szűrögetnek. Mellettük már rögzült bábjaik láthatók. A Csömöri patakban haladva a vasúti híd előtt egy jóval élettelibb szakaszra lelünk. Pár méteren sokkal dúsabb a szegély növényzet, és változatosabbak a mederviszonyok.
A revitalizációt helybéli huligánoknak köszönhetjük, akik félelmet nem ismerve a vasúti hídról telehaigálták kövekkel a patakot. Mielőtt kőhaigáló természetvédők lepnék el az országot, jegyezzük meg, hogy egy kibetonozatlan, érintetlen patak természetes módon képes biztosítani az ideális élőhely viszonyokat. A garázda cselekedet nyomán változatosabbá alakult patakmeder sokkal több és többféle gerinctelen állat megtelepedését teszi lehetővé. Így ezen a rövid szakaszon már az első merítésnél egy különlegességgel találkozunk. Itt láttunk egy robosztus lárvát, ez egy lapos hasú hacsalárva. Látható, elég nagyméretű, az ajzat közelében él, ott vadászik árvaszúnyoglárvákra és férgekre. A kibetonozott szakaszt elhagyva már természetesebb arcát mutatja a patak. A partot dús mocsári növényzet szegélyezi, és a víz alatt is zajlik az élet. Errefelé a bolharákok mellett már a széleslábú és a sávos szitakötő lárvái is tömegesek. A vízi skorpiók nagy-nagy örömére. Egy ifjonc skorpió lárva most megcsípheti eddigi legnagyobb zsákmányát. Elszalasztja a lehetőséget, ezért csak salátával csillapíthatja éhét. De nem bírja sokáig a vegán életmódot, így összeszedi magát, és másodszorra már nem hibázik. Ideje továbbállnunk, hogy felkutassuk a csőben eltüntetett Csömöri patakot. Hosszas keresgélés után véljük felfedezni a nyomát pár kilométerre eltűnési helyétől, a Farkaserdő szomszédságában, az Újpesti Lápnál. Csodás vidéke ez Káposztás megyernek, ezért kicsit körülnézünk itt, mielőtt folytatnánk a patakkeresést. A mesterségesen telepített Farkaserdő népszerű kirándulóhely, rekreációs központ és jelentős természetvédelmi értékkel is bír. A nagy fakopáncs örökké éhes fiókái hamarosan kirepülnek. Így már nem jelent veszélyt rájuk az erdei sikló, aki előszeretettel kúszik fel a magasabb fákra is. Innen aztán csak megfontoltan és óvatosan juthat le. Egy városi erdőben a sikló főként az egerek és patkányok visszaszorításában jeleskedik. Úgy tekintsünk hát rá, mint komoly szövetségesünkre. A Farkaserdő kiváló helyszíne az újpesti óvodások és iskolások természettudatos szemlélet formálásának. Te is találtál, nagyon ügyes vagy. Talán a darázs. Abban van a darázs, és ha ki kell, akkor lesz belőle a darázs. Igen, a gubacs darázs lárvája fejlődik benne, nagyon ügyes. Ezt most nem visszük haza, nehogy kikeljen belőle a darázs. A helyét csücsüljetek le, és akkor először megkérdezem, hogy melyik csapatnak mi a neve. Egy
Egyes asztalnál nektek? Fenyőfák. Jó. Kettes asztalnál? Erdei farkas. Erdei farkas csapat. Nagyon jó. Ez alulhat. Illetve ha ezt a nagyított oldalra fordítjuk, akkor oldalról tudjuk megvizsgálni a dolgokat. A gyerekek most egy különleges eszközzel, a 3 nézetű bogárnézővel ismerkednek meg. Ha levesszük a tetejét, itt található egy kis tégely, ami átlátszó. Ide lehet begyűjteni terméseket, faleveleket, növényi részeket, kis apró élőlényeket, állatokat. Igazán fantasztikus dolog, hogy a káposztás megyerieknek van egy ilyen csodálatos erdőjük. A farkaserdőt az év nagy részében szárazság sújtja, ám a ritka kiadós esők után itt-ott sáros dagonyák tűnnek fel a különböző rovarok örömére. A lepkék mellett megjelenik itt a fekete nyelű lopódarázs is. Az Észak-Amerikából származó rovar hosszúkás ivadékbölcsői elkészítéséhez gyűjt sarat. A sár kissé kiszáradva válik igazán jól bányászhatóvá. A lopódarázs ilyenkor könnyen tudja a sarat kis golyókká gyúrni. Ezután a rágói közt elszállítja az építkezés helyszínére, esőtől védett meleg helyre. A napon gyorsan száradó sár kitermelése egyre nehezebb, amit a hangyák szemtelenkedése csak tetéz. Így a szorgos darazsak az árnyékos részeken turkálnak tovább. A nőstény lopódarázs utódai táplálására szúrásával megbénított pókokat szállít az ivadék bölcsőjébe. Az építmény összetapasztott hordócskái tömve vannak élő halott pókukkal, amelyekre egy-egy petét helyezett a darázsanya. A kikelő lárva eleve nem fajja fel a friss, fehérjedús pókhúst, miközben hatalmasra fejlődik. Később bebábozódik a lezárt ivadékbölcső belsejében, majd kifejlett lopódarázsá alakul. A farkaserdőtől nyugati irányban az Újpesti lápot is magába foglaló erdős terület húzódik egészen a Megyeri útig. 20 év alatt itt a kopár parlagokat fokozatosan váltotta fel a sűrű erdei vegetáció. Ugyanakkor a Megyeri út túloldalán kiterjedt homokpuszták tűntek el ipari központok és társasházak építése során. Gigantikus épületkomplexumok választják el a homoktövis természetvédelmi területet a farkaserdő változatos élőhely együtteseitől. A kedvező vízellátottság nagyon sok növény és állatfaj számára biztosít megfelelő létfeltételeket. A kedvező körülmények hatására bontakozhatott ki az újpesti láp élővilágának csodálatos sokszínűsége. Az észak-déli irányban húzódó, elnyújtott lábterület a farkaserdő mélyéről indulva éri el a Rex állatsziget határát.
A terület kisebb-nagyobb vízmedencéit már távolról jelzik a nagy vízigényű lágyszárú növények. A vízpart felé közeledve különböző sásfajokkal találkozhatunk, amelyek közül messze kiemelkedik a nagyobb zsombékokat alkotó téli sás. A megdermedt újpesti láp az első tavaszi napsütés hatására lassan életre kel. Mire eltűnnek az utolsó hófoltok is, addigra a közeli Rákospalotai és Dunakeszi lápokhoz hasonlóan itt is előbújnak az első búvárpókok. Pár hónappal később már smaragd-zöldbe öltözve pompázik a táj, amikor a petecsomók falán átpréselik magukat a milliméteres pókkivadékok. A testvérek nem barátkoznak, mert az erősebb megeheti a kisebbet. Szerencsére most nem bántják egymást, mert dúskálnak a táplálékban. Szinte megáll a kanál a lábvízben, olyan sűrű a temérdek csípőszúnyoglárvától. A lebegő táplálékszemcséket szürcsölő lények meleg időben néhány nap alatt bebábozódnak, majd a vízfelszínen szúnyoggá vedlenek. Néhány imágó ugyan elügyetlenkedi a kibújást, de ez csak csepp a tengerben. Hamarosan lesz nem ulass a farkaserdőben. Szerencsére a pocsolyákban gőzerővel beindul a biológiai védekezés. A ragadozó vízi gerinctelenek élükön egy pöttön víziskorpió lárvával akcióba lépnek. Most már csak azt tehet be nekik, ha türelmetlen káposztás megyeriek kikényszerítik a vegyszeres szúnyogírtást. Ilyenkor hiába igyekszik a kedves Katica bogár, ő sem juthat ki a mérgezett erdőből. A városszéli méhészeteket tragédiával sújtja a szúnyogírtás. És nem áll meg a pusztítás az ízelt lábúaknál. Az őszapó számára ideális fészkelőhely a dús ajnövényzetű, bozótos farkaserdő. Mégis ritkán pillanthatjuk meg pókfonalakkal összefércelt mohafészkét, mert zuzmukkal álcázza, így alig észrevehető az ágvillágban. A gondoskodó szülők érkezésekor tátogó fiókák jelennek meg a rejtett fészek tollakkal fedett nyílásában. Nincs megállás. Folyamatosan érkeznek az újabb és újabb rovar és pók szállítmányok. Mintha a szúnyogírtás óta kicsit könnyebb is lenne őket megfogni. A fiókák jól neveltek, nem piszkítanak a saját fészkükbe. Szükségük végzésekor farral kifelé fordulnak, hogy végterméküket eltávolíthassa a pedáns szülő.
Igazán megható családi idill. Kár, hogy a szúnyogirtás során megmérgezett rovartáplálék miatt az egész fészekalj halálra van ítélve. A szülőkkel együtt. Ráadásul a tágtűrésű csípőszúnyog lárvákra és bábokra nem hat a méreg, így irtás után pár nappal újra támadhatnak a vérszívók. Erre a tudatlan ember menetrendszerű válasza az újabb méregszórás, amíg mindnyájan bele nem pusztulunk. Ha nincs mérgezés, akkor a búvárpók porontyok első meglepetésük után akcióba lépnek. A zsákmánybőség óriási, így ezüstös harangocskáikat nem növényi részekkel, hanem szúnyoglárva tetemekkel álcázzák. Egy kis pók sosem henyélhet. Miközben vadászgat, figyelnie kell a besurranó házfoglalókra is. Harangját szépen építgeti. Elűz egy újabb betolakodót, majd elkap egy szúnyoglárvát. Egyáltalán nem unatkozik. Végül táplálkozás előtt ürít egyet, ahogy az náluk szokásos. Jókedvében az sem zavarja, hogy egy leleményes fajtárs épp az ő harangjában fogyasztja elemózsiáját. A búvárpókokon kívül más harcosok is beszállnak a szúnyoglárva gyérítésbe. A szépséges barázdás csíkbogár úszkáló lárvái és a megnyerő mosolyú szitakötő lárvák is megtesznek minden tőlük telhetőt. A ragadozó vízigerincteleneknek hála szinte teljesen eltűnnek a szúnyoglárvák a lápi vizekből. Vége! Nincs tovább. Kiürült a központi éléstár. Mostantól új prédákra lesnek a predátorok, így bonyolódik a helyzet, pontosabban a táplálékhálózat. A fiatalkorú búvárpók érdeklődését felkelti egy emeletes víziászka, de némi húzakodás után belátja, hogy túl nagy falatra vetett szemet. Egy filigrán rablószitakötő lárva is erre bóklászik. Az őrült tisztaságmániás épp a pók előtt kezd mosakodásba. Vesztére. Az újpesti lápon a szúnyoglárvák után a békés víziászkák kerülnek célkeresztbe. Gyilkos szemek követik minden mozdulatukat. A közbiztonság siralmas a lápon, így a már felnőtt búvárpók harangépítés közben is kénytelen magával cipelni ászkáját. Csak így lehet biztos abban, hogy gerinctelen tolvajok nem lopják el a zsákmányát. Az ízelt lábú harcosok később egymást kezdik méregetni. Elsőként a karcsú acsalárva számol le egy virgonc csíkbogár lárvával. Ezután a csíkbogár lárvák is egymásnak esnek. Oda-vissza működik, és szüntelenül pörög a tápláléklánc. A búvárpók farkas szemet néz a víziskorpióval. Már csak a csodában reménykedhet. Szerencséjére megtörténik a csoda. Két életunt ászka éppen erre téblából, így mindkét ragadozó jól lakhat. Nem kellett bejárnunk az érintetlen vadont.
Elég volt egy kicsiny tavacskát átvizsgálnunk az újpesti lápon, hogy átfogó képet kapjunk a vizes élőhely rejtőzködő lényeiről. A különc láplakókkal való ismerkedés után tovább keressük az elveszett Csömöri patak nyomát. A láp mellett húzódó titokzatos árok nyomvonalát követve egy vízgyűjtő medencéhez érkezünk. Innen a forgalmas utca alatt fut az árok a Szilas patak felé. Egyre biztosabbak vagyunk abban, hogy a Csömöri patak egykori mederszakaszára leltünk, amit manapság gumiréti ároknak neveznek. Ám a kérdésre, hogy hová tűnt a Csömöri patak, továbbra sincs válasz. Így visszatérünk kiindulási helyünkhöz, a Káposztás megyeri lakótelephez. Talán most több szerencsével járunk. Kutakodásunk végül eredményre vezet, és megtaláljuk az elveszett Csömöri patakot, mely az M0-ás út mellett haladó Mogyoródi patakba torkollik. Ám nem egy kibetonozott csatornát, hanem a patak dicső múltját idéző természetes patakszakaszt fedezünk fel. A tátongó betonszájon át előbudjanó Csömöri patak egy pillanatra feltárja előttünk egykori szépségét. Ha valaki nem tudná, hogy mi a különbség egy természetes patak és egy pataknak csúfolt, betonozott csatorna között, itt rácsodálkozhat a börtönéből kiszabadult Csömöri patak igazi arcára. A védett vágócsíkok ívási időben hosszú vonatszerelvényként robognak egymás után ide-oda a finom homok felett. A patakparti magaskórós társulásban a nagy csalán állományai mellett megjelenik a rózsaszín virágokkal díszített borzas füzike, a vízszegélyben pedig békabuzogány terjeszkedik a víz felé. A meder kietlen homok felszínén még csak kisebb-nagyobb algabevonatok figyelhetők meg, de a part közelben már óriási moszatvarkocsok hajladoznak. Rajtuk kívül a vízben nyúló iszapnövényzet adja a legjobb helyeket a pataklakó gerincteleneknek. Egy kicsiny víz alatti dzsungel átrostálásával gyorsan lelepleződnek a rejtőzködő lakók. Átrostálom a vízi növényzetet, hiszen ezen fordulhatnak elő leginkább a lárvák. Kimosom az iszapot, és utána megvizsgáljuk, hogy mit sikerült begyűjteni. Közöttük új szerzet az ugrabugráló, hanyattúszó poloska. E veszélyes predátor sólyomként csap le a magasból kiszemelt áldozatára, majd a vízfelszínen kiszipolyozza. A nyugodt víztükrű részeken molnárkák bandáznak. Első ránézésre igazán irigylésre méltó az életük, mert leggyakrabban párzással és lakmározással mulatják az időt. Ám e hedonistákra gyilkos szemek figyelnek a vízfelszínen és a víztükör alól egyaránt. Kifejezetten az ő elejtésükre specializálódott a parti vidrapók.
Ő egyébként kissé ijedős fajta. Ha valamitől megretten, gyorsan a víz alá bújik, és holtnak tetteti magát. Teste ilyenkor ezüstössé válik a rajta fennakadt légréteg miatt. A víz alól támad a víziskorpió, mely a vízfenéki zsákmány hiányt igyekszik a felszínről pótolni. A Csömöri pataknál csodás látványt nyújtanak az ide-oda repkedő szitakötők. A kék színű sávos szitakötő hímek folyamatosan váltogatják leszállóhelyeiket, hogy felfedezzenek egy párzásra kapható nőstényt. Végül az iszap növényzettel borított szigetecske bizonyul a legjobb leshelynek. A rapid randi sikeres, így párzóhely után néz a párocska. A csalánlevél tökéletes választás, mert vízágyként ringatja őket. Ringatózás közben a hím erőteljes potrokpumpálással átpréseli spermiumát a nőstény ivarszervébe, majd odébb áll. A sávos szitakötőkön kívül lapos acsák is járőröznek a környéken. A lárvához már volt szerencsénk a cső túloldalán, most pedig egy felnőtt egyeddel sikerül összebarátkoznunk. Na de térjünk vissza a kis szakaszon megmaradt csodavilágból a szomorú valóságba. Most összegyűjtjük minden bátorságunkat, és megnézzük, hogy hogyan néz ki a csőben elsüllyesztett Csömöri patak. Itt még simán tudunk haladni, pár centis a víz, homok borítja az ajtót. Az óvatosnak kell lenni, hogy ma hirtelen egy mélyedésbe kerüljünk. Elég sokat kell mennünk, hiszen innen messzire a 14-es villamos vízállomásánál bukkan fel újra a patak. A homok egyre süppedékenyebbé válik, óvatosan kell haladnunk. Egyre jobban halljuk dübörögni a gépkocsikat, úgyhogy már lehet, hogy a külső Szilágyi út alapján. Itt egy óriási nagy repke. Menjünk tovább. Egyre mélyebb a homok. A Dunából feljutott halak meglepő mennyiségben időznek az alagútban. A megtermett kerekfejű gép spontán bevándorló egyenesen a Fekete-tengerből hatolt fel idáig. Az inváziós fajok és az őshonosak itt egyaránt feltűnnek. Védett fajok is akadnak. Ezüstkárász, naphal, fenékjáró küllő, domolykó. A végén már egy jókora csapósügért üldözünk. Itt is van élet, piócák megjelennek. Igen, egy lópiócáról van szó, ragadozó lópióca. Elengedjük, hogy menjen tovább.
A csőlakó lópiócák leginkább az esővízzel a patakba sodródó földi gilisztákra vadásznak. Sötétben tapogatózva, kúszva-mászva találnak rá áldozatukra, akit egészben nyelnek le. Ám mint másutt, itt is több az eszkimó, mint a fóka, ami időnként látványos féregbirkózásokhoz vezet. Végül már csak 2 pióca vesz részt a gilisztahúzó versenyben. A préda nagy szakító szilárdságú, így csak egyikük lakhat jól. A küzdelem végén a főszivornyás egyedül kebelezi be a zsákmányt. Elértünk egy olyan szakaszhoz, ahol itt valószínűleg megint egy oldalsó vízbefolyás van. Ennek eredményeként nagyon kimélyült a meder, tehát ebben a felszerelésben, amiben most vagyunk, képtelenség tovább haladni. És akkor visszatérünk a bejárathoz. A váratlan akadály miatt feladva kalandtúránkat, visszafordulunk a csőben. Újra itt vagyunk a természetes pataknál. A Csömöri-patak vizét a Rákospalotáról érkező és Újpesttől már betonozott mederbe terelt Mogyoródi-patak szállítja a szintén csatornává alakított Szilas-patak felé. Találkozásuk után már 3 patak eltékozolt vízkincse áramlik a Duna ezüst szalagja felé. Az átlagember hajlamos azt gondolni, hogy egy nagyvárosban szükségszerű és bocsánatos bűn a természetpusztítás, hiszen a fejlesztések fontosabbak, a természet helye pedig odakint van, a városon kívül, a réten, az erdőben, a nádasokban, a tavakban és a folyókban. Nem is tévedhetnénk ennél nagyobbat. A városokon kívüli táj ugyanúgy megsebzett, talán még sebzettebb is. Nincsenek rétek, vegyszerekkel kezelt, halott, egybefüggő szántók vannak a helyükön. Nincsenek erdők, rendszeresen tarravágott faültetvényeket nevezünk erdőnek. Nincsenek nádasok és tavak, a zöldmezős beruházások egyre többet tüntetnek el belőlük. Nincsenek folyók sem, egyenesre szabályozott, gátak közé szorított kanálisok futnak a helyükön. Talán furcsa, de még ott maradt az élővilág számára a legélhetőbb a környezet, ahol az ember is él, a településeken. A saját rekreációnk és szépérzékünk érdekében a közelünkben kegyesen meghagyott természetfoltokon. Ezért is urbanizálódik egyre több állatfaj. Így hát a természet maradékának pusztítása talán még nagyobb csapás, mint bárhol másutt. Az élővilágra és saját magunkra nézve egyaránt. Ezért még egy városban sem képzelhető el kifizetődőbb és bölcsebb fejlesztés, mint meggyógyítani a megsebzett táj sérüléseit.